Söveges Dávid atya könyve, a fejezetek a lelkiség történetéből egy imáron klasszikusnak számító munka, hiszen magyar teológiai könyv a lelkiség, a spiritualitás történetéről nemigen született ilyen mélységben. Dávid atyának ez a könyve alapvetően a spiritualitás történeti szempontból próbálja bemutatni. Mindig bemutat egy történelmi kort, az adott korszaknak a jellegzetességeit, alapvonásait, vagy olykor egy-egy jelentős személyiséget hosszabban tárgyalva mutatja meg azt, hogy miért volt jelentős az a személy az adott korban, vagy éppen ezen a személyiségen keresztül mutatja be a kornak az igazi lelkiségét, hiszen nagyon jól példázhatja ez az adott ember alak az adott korszakot. Jellegzetessége még az a könyvnek, hogy nem marad meg a szentek és teológusok tapasztalatának megismertetésénél, hanem folyamatosan hozza elő az irodalmi példákat művészeknek, költőknek, íróknak a saját lelki tapasztalatát, sokkal nyitottabb szellemiségű Dávid atyának a felfogása, mint pusztán egy katolikus és keresztény közegben megmaradó lelkiségtörténet szerzőjének. Német-magyar szakos tanárként nagy műveltséggel, nagy olvasottsággal rendelkezett, és ez nagyon látszik ezen a munkán, hiszen egyes gondolatfolyamokban beletesz irodalmi műveket, éppen azért, mert ezeken az írásokon keresztül tudja igazán bemutatni azt, hogy miről is szól egy-egy embernek a lelki élete, az a fajta Isten tapasztalata, amelyet ő megél a vallásos életében, és ahogy gondolkodik a hitéről és az Isten tapasztalatában.